kilométeres szakácsok, főzni tanulók ismernek önökhöz, vagy azért már kell felvételizni mondjuk tojásrántott a sütéséből? Mindenféle változat létezik. Alapvetően természetesen civilekre alapoztuk az iskolát, amikor elkezdtük. Annál is inkább, mert hogy maga az ötlet onnan indult, hogy én nagyon régen saját magamnak kerestem ilyen civil lehetőséget, ahol fejleszthetném esetleg a tudásomat, és nem találtam, vagy nem találtam olyat, ami nekem megfelelő lett volna, úgyhogy innen indult az ötlet, de aztán nagyon sok idő eltelt. Most, amikor már működünk, ugye most kezdtük szeptemberben a 3. tanévünket, most már nagyon sokszor előfordul az igények felmerültek, hogy szakácsoknak, szakmabelieknek is továbbfejlődési lehetőséget tudunk biztosítani, mert az iskolában olyan séfek dolgoznak, akikre ezt alapozhatjuk, ezt a fajta oktatást. Tehát mondjuk a Várvízi Péter, aki az iskolának a szakmai vezetője, aki Franciaországban tanulta a szakmát, és francia Michelin csillagos éttermekben is dolgozott, vagy a Szegál Viktor, akiről, ha jól tudom, itt már volt szó, vagy vele is van beszélgetés, ő is nálunk dolgozik, tehát ők mindenképpen biztosítják azt a színvonalat, hogy a szakmabeliek is tudjanak nálunk fejlődni. De azért nagy többségében tényleg civilek járnak hozzánk. Pont ez lett volna a kérdés, és a civileken belül kik? Főként hölgyek, vagy urak is előfordulnak? Hát ez mindig így merül fel ez a kérdés, hogy urak is előfordulnak. Nem, az urak nem előfordulnak, hanem jönnek lelkesen. Az urak jönnek lelkesen. Nyilvánvalóan persze több a nő, de nem annyival, mint amennyivel szokták gondolni. Tehát mondjuk egy olyan órán, ahol húsok fordulnak elő nagy többségben, ahol halakat bontunk, ahol megtanulunk filézni, ahol nagyon sok minden ilyen dolog van, ott előfordul sokszor, hogy többen vannak a férfiak. Azt szokták mondani, hogy ha egy férfi főz, akkor ő szenvedélyből főz, mert ugye neki nem muszáj. A nőknek meg ugye ez a háztartásvezetés hagyományos szerepek miatt nyilvánvalóbb, hogy ők főznek, de a férfiak azok nagyon. Ma már ez nem egészen így van, ma már nagyon sok olyan konyha van, civil konyha, legalábbis az én tapasztalataim szerint, hogy ott a vendégek mondják, hogy a feleségnek olyan az elfoglaltsága, a munkája, nem tudom, a férfiak szeretnek, hogy a férfi viszi inkább a konyhát, és nekünk nagyon sok férfi vendégünk van. Az oktatás egyébként mennyire elméleti és mennyire gyakorlati? Elsősorban nyilvánvalóan gyakorlati, hiszen mi abban hiszünk, és ezért is volt az, hogy mi voltunk az első olyan iskola Budapesten, ahol mi olyan körülményeket alakítottunk ki, hogy itt mindenki mindent a kezével megcsinál. Tehát ő vágja, ő gyúrja, ő nyújtja, mindent ő csinál. Tehát itt 8 munkahely van, maximálisan egyszerre 8 fő tud dolgozni, de mi is szerettük volna, de az igények is találkoztak ezzel, hogy van elméleti része is a dolognak. Szeretik tudni azok a tanulóink, akik már ott nálunk elkezdtek dolgozni, és rájöttek arra, hogy a konyhaművészet az igazán micsoda, és az a misztikum, amit a csúcsgasztronómiából néha beszivárog, az nagyon érdekes, de azért annyira nem misztikus. Itt egész egyszerűen kémiáról, fizikáról, ilyesmiről van szó, úgyhogy nem baj, ha az ember tudja, hogy az alapanyagnak milyen tulajdonságai vannak, és nagyon szeretik a vendégeink azt, hogyha megtudják, hogy egy tojáshab az mitől áll meg, és mitől esik esetleg össze, vagy szóval, hogy így sokkal könnyebb egy piskótát megcsinálni, ha az ember tudja, hogy miért történik. Nyilván nem Heston Blumenthali szinteken, és nem csúcsgasztronómiai mértékben, és nem úgy, mintha mi egy élelmiszeripari egyetem lennénk, de igen, előfordul elmélet is. Kicsit féltünk tőle, de nagyon szeretik a vendégek. Két kifejezés van, amitől én általában besötétül előttem. Az egyik az a habarás, a másik pedig a rántás. Igen, ez igen. A kettő. Tehát van mások is így meg akarnak bizonyos dolgokon, vagy ezeken azért mástól akad meg. Mindenen túl lehet lendülni, tehát hogyha az ember tényleg úgy érzi, hogy neki ez tetszik, és szeretne elmélyülni benne, akkor mi mindent megteszünk azért, hogy ne legyenek... Itt éppen a Péter tesz meg mindent azért, hogy ne legyenek utána a kérdések, de igyekszünk
tisztázni az alapfogalmakat is. Tényleg vannak olyan, most itt letettem egy-két jegyzetet az asztalra, itt mindjárt az egyik, ez a vágjunk bele tanfolyamnak a jegyzete, ez az alapozó. Tehát itt elmondjuk a legelején, hogy azt, hogy hogyan kell megfogni egy kést, hogy milyen kést, miért, stb. Melyik kést mire használjuk, de elhangzanak azok a egyébként a gasztronómiából vagy a szakácsok szakmájából ismert fogalmak, hogy hogyan kell valamit brunoise-ra vágni, julienne-re vágni, milyen vágástechnikák vannak, mi az a ciselé, és ezeket érdekes, hogy ezek egyébként többnyire francia szakszavak, ezeket azért nem baj, ha megtanulja az ember, nagyon nehézkes ma még ennek a magyarra fordítása, nincsenek bizonyos dolgokra szavaink magyarul, mert ugye azért ez egy francia eredetű szakma, mi is a francia alapokat tekintjük a fontosnak és a tanítandónak és a követendőnek, úgyhogy próbálunk azért mindenféle magyar kifejezéseket találni, van, amire egyenlőre nincs, de ezt nagyon boldogan és lelkesen megtanulják a mi vendégeink, és nagyon-nagyon jól használják utána. Hogyan állították össze a tematikát? Ugye látok itt kerítést kolbászból, a csokoládé csodáig, vágjunk bele, ahogy arra ön is utalt. Mindenféle van, így van. Hát egyrésztről mindenképpen szükség van az alapokra. Tehát hogy hogyan kell vágni, hogy hogyan kell alapleveket, mártásokat készíteni, ami megint egy rettenetes misztikum, ez Magyarországon, ezt nagyon szeretnénk eloszlatni, hogy ez nem bonyolult, nem nehéz, és igen, az otthoni konyhában is lehet. Veszélyes? De a vágás balesetveszélyes, hogyha az ember nem tudja, hogy hogyan kell. El kell jönni, meg kell tanulni, és onnan kezdve nem balesetveszélyes. Ha szabályosan vágunk, és nem tartjuk az ujjunkat a sárgarépa mellett, hanem megfelelőképpen csináljuk, akkor ez nem balesetveszélyes. Éleskéssel sokkal kevésbé balesetveszélyes, jegyzem meg, mint életlennel. Ezeket mind meg kell tanulni. Ez alapvető. Ez alapvető, így van, ez az első órán kiderül. De visszatérve a tematikákra, tehát próbálunk ugye az alapokkal foglalkozni, párhuzamosan nyilván azoknak, akik már visszajáró vendégeink, ugye nekik mindig újat kell mutatni, tehát csinálunk haladóbb tanfolyamokat is, aki már nagyon sokszor volt, annak még haladóbbat, tehát vannak azért olyan társaságok, akik nagyjából úgy összerázódtak, és ővelük úgy lehet egy irányba haladni. Tartunk rengeteg olyan típusú órát, ahol a hagyományos, klasszikus tematikák, tehát mondjuk a főzelékek, vagy a levesek, vagy valami ilyesmi van, de megpróbáljuk megmutatni, hogy azt hogyan lehet a mai modern viszonyok között úgy megcsinálni, hogy az megfeleljen ezeknek a követelményeknek, hogy a rántás meg a habarásból azért a rántást azt felejtsük, ha lehet, vagy jól könnyen fog lenni, igen, de hogy jól használjuk. Tehát nem baj az, ha valamiben rántás van, de az a menzai megáll benne a kanál típusú főzelék, amiben azért több volt a liszt, meg az adalékanyag mindenféle, mint a zöldborsó, azt felejtsük el, és könnyű, zöldséges alapanyagokkal, jó alapanyagokkal kezdjünk el dolgozni. Mindennek a titka. Tehát ez az egyik legalapvetőbb dolog nálunk, hogy a tisztességes, jó, friss alapanyagokkal való munka, az egészen biztosan sikert fog hozni a konyhába. Tehát ott azt csak nem kell elrontani. Tehát ott már nincs nagyon nagy feladat. Jó alapanyagokkal, jó eszközökkel, és hát nyilván egy tudással, amit föl lehet szedni eléggé gyorsan, azzal lehet egy-egy óra mindig egy-egy téma, tehát egyelőre nincsen még, lesz nem sokára, de egyelőre nincsen még ilyen hosszú húzamos tanfolyamunk, amire be lehet fizetni egy évre előre, vagy nem tudom. Azt most úgy tervezgetjük már lassan, de egyelőre az volt a cél, hogyha valaki csak úgy elhatározza, hogy ő most akkor valamit szeretne, belekóstolna, akkor ne kelljen kifizetnie, vagy az idejéből áldoznia egy hosszabb időt, akkor be lehessen ugrani. Úgyhogy ezek úgy vannak kitalálva, hogy mindig egy-egy témára fókuszálunk, és akkor kérdés, hogy milyen társaság jön össze, alacsonyabb, magasabb szinten, de egyesével. Mennyi idő egy ilyen kurzus? Hát szigorúan véve, meg terveink szerint ez úgy nézett ki, hogy 3 óra. Este 6-ra érkeznek a vendégeink, és nagyjából 9 órára végzünk. Hát én nem nagyon emlékszem a 2 évből olyanra, hogy így takra 9 órakor mindenki hazament volna. Mindig kerül elő még kérdés, mindig van még mivel foglalkozni, mindig menet közben is megcsúszunk, mert akkor még ebbe az irányba is elmegyünk, de akkor azt még hogy lehetne máshogy. Úgyhogy de hát praktikusan 3 óra egyébként, igen. Szeptemberi téma?
most? Mivel indítottak? Szeptemberben nagyon érdekes. Egyrészt van egy új séfünk szeptembertől, aki most indul nálunk, úgyhogy az ő óráira nagyon kíváncsiak vagyunk, hogy mekkora siker lesz. Ő egy nagyon kedves fiatalember, akit a Várvízi Péter ajánlott hozzánk, egy nagyon tehetséges srác, úgyhogy ő fog nálunk debütálni. De nagyon sok minden van szeptemberben is. Vannak például most olyan óráink, ahol például a belsőségekre koncentrálunk, ami egy ilyen nagyon hálátlan feladatnak tűnik, ettől így mindenki megrémül, hogy jaj, nem, azt nem. Pedig nagyon sok érdekes dolgot lehet kihozni. Nyilván a szezonális, a piaci kínálatot kihasználjuk, tehát ami ősszel most indul, lesz majd tök magos, sütőtökös, ilyen-olyan alapanyagokra témánk. A Vágjunk bele tanfolyam az folyamatosan előkerül, az majd most ugyan október elején lesz, de minden második hónapban megismételjük, tehát szoktuk, ami népszerűbb és amire szükség van. És aztán lesznek, most pénteken például lesz egy nagyon érdekes tanfolyamunk, amin a Szegál Viktornak ilyen híres embereknek főztem sorozatából az egyik, amikor a Bill Clintonnak a kiszolgálása volt az ő feladata. Itt akkor van ilyen nagy sztorizás hozzá, mindenféle, de itt is lehet azokat a technológiákat megtanulni, hogy hogyan lehet például olyan ételeket készíteni, amivel biztosan nem eszi le az ember magát, könnyen, gyorsan, egyszerűen fogyasztható, stb. Ami ugye fontos volt ennél a projektnél. Úgyhogy most például ezzel vagyunk nagyon elfoglalva, hogy ehhez minden készen álljon és minden jó legyen. Úgyhogy ilyesmik, rengetegféle dolgot próbálunk egyszerre, folyamatosan, amire igény van. Van a honlapunkon egy olyan lehetőség, hogy a vendégek beírhatnak olyan kívánságokat, hogy mit szeretnének tanulni. Ezeket általában meg is valósítjuk, tehát tényleg igyekszünk napra készen az ő kedvükre dolgozni. Miben más akkor ugye ez a főzőiskola az összes többihez képest? Ugye ön, amikor megalapította, akkor ugye nem talált olyat, ami szájíze kedves szerint lett volna. Ez miben különbözik? Hát elsősorban abban különbözik, bár azért most már lassan kezdenek ilyenek is előbújni a föld alól, hogy itt tényleg mindenki megtapasztalja saját maga azt, hogy mit kell csinálni, és hogy egy tészta mikor olyan lágy vagy olyan kemény, amire kell. És mindenki mindent megcsinál. Ezen kívül meg abban más, hogy hát ezt el kell mondani, hogy ez nem egy kifejezetten profitorientált történet. Ez egy nagyon nagy beruházás, főleg ilyen körülmények között, ilyen minőségű alapanyagokkal, eszközökkel, mindennel, illetve hát ugye a séfek, akik a legjobbak az országban, ők tanítanak, az ő óradíjuk sem kevés. Mi nem gondoljuk azt, hogy itt pillanatokon belül nekünk ez meg fog térülni, és hogy ebből hihetetlen profitot fogunk szerezni. Vannak más vállalkozások, amik segítik ennek a dolognak a létrejöttét. Én azt gondolom, hogy aki ma Magyarországon a vendéglátás, gasztronómia területén bármit le tud tenni azért, hogy ez a régi történet egy kicsit megújuljon és egy kicsit jobb legyen, annak ez kötelessége. Úgyhogy mi ennek a kötelességnek a jegyében végezzük a dolgunkat. Annyiban is más, hogy ezért pontosan ezekből az okokból kifolyólag minden a legmagasabb színvonalon kerülhet csak oda. Tehát én erre nagyon vigyázok, én minden este személyesen ott vagyok, és csak a legjobbak taníthatnak, csak a legjobb alapanyagot használjuk, csak a legjobb eszközöket, és azt gondolom, hogy amit 3 óra alatt egy témáról meg lehet tudni, azt mi elmondjuk. És a mi séfjeink például ezekre az órákra írják ezeket a recepteket. Tehát, hogy itt nincs olyan, hogy valamelyik étteremben akkor az étlapon van, és akkor itt egy kicsit megmutatjuk. Minden, amit ők tudnak, az átadásra kerül. Tehát nincsenek titkok, nincs misztikum, nincs olyan, hogy jaj, mert ez egy titkos recept, és akkor ezt nem. Mi a civileknek is mindent elmondunk, pont azért, hogy sikerüljön, hogy az olyan legyen, hogy otthon is ugyanolyan ételt lehessen az asztalra tenni. Tanítunk például tálalást. Az például nagyon-nagyon hiányzik mindenhonnan. Hogy egy jó ízű étel, jó alapanyagból elkészül, az úgy legyen letéve egy tányérra, hogy mindenki úgy van vele, hogy mert étteremben az olyan. Az otthon is legyen olyan. Azért, mert a család a legfontosabb, és egy vasárnapi ebéd,
az össze tudja hozni, össze tudja tartani az embereket. Ha nem mindenki egy pizzás dobozból a számítógépe előtt a saját szobájában költi el a vacsoráját, akkor ott hogy mondjam, a társadalomra is egy kicsit lehet hatni, és ez nekem borzasztó fontos, hogy így hozzuk össze megint a terített asztal mellé a családokat, úgyhogy próbálunk közösséget is próbálunk építeni ezzel. Volt most például egy tábor a nyár végén, ahol a leglelkesebbek, vagy akik így már kicsit haladóbbak, ők 3 nap alatt végig saját maguknak ugye az összes étkezéseiket megfőzték, és ott egy sokkal szabadabb, kicsit ilyen konzultációk voltak a tanfolyamok között, tehát egy ilyen egész csapat jött össze, és aztán utána a visszajelzésekből az volt a leszűrhető tanulság, hogy egyrészt, hogy állandóan kéne ilyen táborokat szerveznünk, másrészt meg azt, hogy borzasztóan élvezték, és az egyik srác ki is mondta, hogy aminek én nagyon-nagyon örültem, hogy az volt ebben a legjobb, hogy úgy lehetett tudni, hogy mi így most valahova tartozunk. Tehát, hogy ez összehozza, ez a közös érdeklődés, meg ez a tevékenység a vendégeket, barátságok vannak, van már szerelem is, ami nálunk szövődött, meg mindenféle. Úgyhogy beindult egy olyan fajta élet, amit én nagyon szerettem volna, még a tárgyi tudásátadás mellett annak idején ezzel az iskolával, hogy a vendégeink összejárnak, együtt járnak éttermekbe kóstolgatni, összejárnak együtt főzni. Tehát nem az iskolában, hanem itt a hétvégén, akkor ők kitalálják, 3-an, 4-en, 5-en összeállnak, és akkor a tanultakból összeállítanak egy menüsort, és akkor vacsorával megvendégelik a saját barátaikat, családtagjaikat. Ezekre azt gondolom, hogy ezek nagyon jó dolgok, és ezek fogják előrevinni a magyar gasztronómia ügyét, úgyhogy mi ezen dolgozunk éjjel-nappal. Mi a tapasztalat arra vonatkozóan, hogy a tálalása nagyobb kihívás, vagy az alapanyagok beszerzése? Vagy mindkettő? Hát egyelőre még elég sok kihívás van, ha az ember ezt tűzi ki a hobbiának, vagy hát ezzel foglalkozik egész nap. Az alapanyagok beszerzése, ez egy ilyen nagyon neuralgikus pont, ezt mindenki, minden műsorban, minden médiában, mindenhol el szokta mondani, hogy ez nagyon nehéz, és ez így is van. De azért változik a helyzet. Én azt tapasztalom, hogy nagyon sok helyen lehet már olyan dolgokat kapni, amit nálunk az iskolában is vannak, névjegyek, telefonszámok, amik forognak, amikkel segítünk a vendégeinknek, hogy az a hentes, aki ott abban a hentes üzletben, ő tudja, és ő benne meg lehet bízni. Ezek nagyon bizalmi dolgok, ezek az alapanyagok. Tehát az, hogy egy libamáj az jó vagy nem, hogy az első osztályú vagy negyedosztályú, az nem látszik rajta. Kérdezzünk meg bármelyik séfet, ezt nem ránézésre nem lehet megállapítani, tehát egy üzletben én nem fogom tudni eldönteni, hogy ez a libamáj az nekem ki fogja engedni a fele zsírját, és az egészet dobhatom ki a fenébe, vagy egy tökéletes ételt lehet becsinálni. Ez bizalmi kérdés, nekem van egy olyan hentesem, aki olyan helyről szerzi be, és mindig ugyanonnan, és mindig ugyanazt, akkor én azt fogom tudni. Ha van egy ugyanilyen zöldségesem, akiről tudom, hogy nem permetez, tehát hogy amik fontosak, hogyha van egy olyan baromfisom, ahol tudom, hogy ez a tojás az nem ketrecben tartott lyukoktól, stb. Tehát erről lehet beszélni órákig, de van változás ezen a területen is. Mi nagyon igyekszünk ebben is segíteni. Tehát én próbálok az iskolában is mindig mindig megosztom azokat a lehetőségeket, amiket mi felfedezünk. Ha olyan dolgot tudunk beszerezni, amit mondjuk csak nagy tételben lehet megszerezni, azt ott a mi iskolásaink megvehetik. Tehát én beszerzem, és segítek, és akkor elosztjuk, és akkor annyi felé. Tehát próbálunk itt is mindenféle lehetőséget felkutatni. Nem könnyű persze, nem könnyű, de lehet. És ezt, aki nem mélyül el ennyire benne, mint mondjuk ön, hogyan tudja kitapasztalni? Segítünk. Mi ott segítünk az iskolában. Hát nyilván, hát azért, de ez egy ördögi kör egyébként, de el fog mélyülni. Tehát ha az ember ezt szereti, akkor előbb-utóbb ez így beszippantja ez az örvény. Tehát én nagyon szerettem az eredeti foglalkozásomat, amit most ugye kicsit így szüneteltetek, mert most ez az életem reggeltől estig. Jól tudom, igen, csak távol áll a ez konyhától. Távol áll, igen, ez abszolút távol áll ettől, de mondjuk az a vállalkozás alapozta meg ennek a lehetőségeit, tehát de én azt is nagyon szerettem. De az ember valamibe belekerül, és elkezd ezzel foglalkozni, és olyan oktatóktól tanulhat, akik ezt ilyen mélységig és ilyen szerelemmel csinálják, mint mondjuk a Szegál Viktor, vagy a többi tanáraink,
akkor belekerül ebbe az örvénybe. Tehát a mi vendégeink azok azt mesélik, hogy megváltoznak az otthoni főzési, meg étkezési szokásaik, meg a családnak is, mert felfedezik azt, hogy jó minőségű alapanyagból, kevesebb munkával, tehát az ember jól tud mondjuk szeletelni, hogy csak a legelejére menjünk, akkor sokkal hamarabb szabadul a konyhából idézőjelbe, bár ők már nem nagyon szeretnek szabadulni, a konyhából ülnek, ott lehetnek, de belekerül ez egy ilyen daráló, hogy az ember egyre több időt tölt ott, egyre inkább azon veszi észre magát, hogy ezt kikapcsolja. Ez egy szórakozás. Tehát azért itt ez egy konyha művészet, azt mondjuk. Ez egy kreatív, alkotó tevékenység, és az ember olyat tud letenni egy tányérra utána, ami a saját, meg a családja, meg a barátai megelőgedésére szolgál, akkor ez egy sikerélmény. Úgyhogy bele lehet ebbe kerülni, és akkor minden út nyitva áll. Nincs kiút, és minden kapu nyitva van, inkább így, igen. Köszönjük szépen, hogy eljött és kedvet csinált a főzéshez. Köszönöm szépen a meghívást, viszontlátásra. Önöknek pedig a figyelmet köszönjük, ennyi fért a mai műsorunkba, tartsanak velünk legközelebb, és viszontlátásra.